Rengeteg színes fényfűzér és dekoráció ékesíti ennek a hosszú hetényi háznak az udvarát. Fűz Tibor és családja már évek óta hasonlóképpen díszíti fel a családi lakot, de a nagy közönség előtt csak a tavalyi évben nyitották meg a kapukat. Ott jártunk kor az esti órákban, és sokan kíváncsiak voltak a látványosságra. Az internetes közösségi oldalról hallottam, többen is posztoltak bejegyzést, aztán annyira megtetszett fényképeken keresztül, hogy úgy gondoltam, mindenféleképpen el kell jönnöm, olyan messze nem lakok innen. És fantasztikus, tehát igazán lenyűgöző, ez a kezdeményezés is már önmagába véve, úgyhogy egy élmény szerintem kicsiknek és nagyoknak egyaránt, legalábbis én felnőtt fejjel nagyon élvezem. Tibor a saját gyermekkorában átélt örömöket és karácsonyi hangulatot szeretné átadni a mai generációnak. Mára már azonban nem csak a karácsony közeletével látogatnak el a családhoz. Bátran elmondhatom, hogy volt Mikulás rendezvényünk 2 hete, és nagyon-nagyon több 100 gyerek volt itt nálunk vendégként. Messziről, Budapestről, Dunai városból, Balaton környékéről jöttek, és hát Szekszárd, Szigetvár, Harkány, Pécs, Komló az meg szinte alap. A sok száz vendég a látnivalók mellett kedves fogadtatásban is részesül. Tibor felesége minden nap készül a látogatók szívélyes köszöntésére. Hát igyekszünk készülni, hát a feleségem nap mi nap kitesz magáért, házi süteményekkel, különböző zserbó, csokis, keksz, mézes kalács, stb. Sorolhatnám. Ez nap mint nap süti éjszakákig, és melegtálba tudjuk mi megkínálni a vendégeinket, amit szeretettel adunk. Tibor arról is beszámolt, hogy idén áprilisban ők is elkapták a koronavírust, amit jó másfél hónapig nem sikerült kiheverniük. Ezért is döntött úgy, hogy belekezd egy olyan jótékonykodási formába, amivel az embereknek valami pozitívumot tud nyújtani. Az attrakciót december 31-ig látogathatják az érdeklődők sötétedés után.